Na, hölgyek, urak, újra itt a csatornán, én Del vagyok. Hosszú szünet után, nem mintha annak a kb. 10-11 feliratkozónak nagyon hiányoztam volna, de hanyagoltam is a csatornát egyéb okokból. Környezetváltozás, helyszínváltozás, a több mint 2 évvel ezelőttihez képest. Még mindig nincs rendesen berendezve, de azért jobb, mint az előző környezet, maradjunk annyiban. És egy olyan játékot hoztam, amit én már rongyosra nyúztam, de nyilván az előző verziókat. Ez a Gears of War Reloaded, ami igen a másodszorra felújított Gears of War. Mármint a másodszorra felújított Gears of War első része. Ugyanis ezúttal megcsinálták egy kicsit jobban optimalizáltabban, egy kicsit jobban felújítottabban, és már PlayStation-ra is elérhető, aminek részben azért örülök, mert végre azért a PlayStation fanok is kipróbálhatják ezt a játékot, ugyebár számítógépre is már megjelent, tehát ez mind a 3 platformra, Xboxon, számítógépen és PS-en is elérhető. És ebben benne van minden, ami ugyebár az előző, a Gears of War Ultimate Editionban az előzőleg felújított verzióban volt. Ez konkrétan igazából csak azért volt nagyjából szükséges, hogy hogy a PS-esek is játszhassanak vele. Na de, viszont akinek megvan a Gears of War Ultimate Edition, az megkapja a Gears of War Reloaded-et is. Én is tulajdonképpen így szereztem meg, csak hát már hamarabb is megkaptam, csak éppen nem néztem a Microsoftos üzeneteket. Na de nézzünk bele, mert kíváncsi vagyok, hogy egyáltalán változott-e benne valami. Ez a játék, ami régen engem nagyon ösztönzött arra, hogy Xboxot vegyek. Én ezért vettem régen Xbox 360-t, ezért vettem régen Xbox One-t. Én az összes résszel játszottam, és mindegyiket kivittem legnehezebb nehézségi fokozaton is, tehát én nagyon fanatikus vagyok ebből a játékból. Nem egy napot öltem achievement vadászatokra, és néha még mindig tart, mert vannak azért nehezen megszerezhető achievementek benne. Na de nézzünk bele, azt mondja kampány, single player. Nagyon remélem, hogy jól fog futni ezen a vason, mert azért nem egy 1,5 millió forintos gép van a seggem alatt sajnos, és nem egy 1 millió forintos videokártya van benne. Úgyhogy nézzétek el, hogyha esetleg nem tudja 100%-ban futtatni, de nagyon remélem, hogy azért nem lesz probléma. Azt mondja, Shadow Quality Medium, hát jó. Jó, szép lesz, reméljük. Na, single player, új hadjárat, és casualban nem, mert azért mégiscsak veteránok vagyunk. Hardcore meg Insane-ben nem akarok szenvedni, úgyhogy szerintem normál, úgyis nézzük át a sztorit. Nagyon kíváncsi vagyok, mert én úgy láttam egy-két apró részletből, videóból, mint hogyha itt a bejátszásokon is egy kicsit változtattak volna, de lehet, hogy csak rég játszottam a Gears of War Ultimate Edition-en. Marcus Phoenix-el indítunk. Jack, rip that door. Oh yeah. Nagyon szépen megcsinálták a bejátszásokat. What are you doing here? Getting you out. Here, put this on. You'll need it. You could get in a lot of trouble for doing this. Not anymore. Things have changed. We better go. What about the other prisoners? You can't just leave them here. They're gone. Hoffman pardoned everybody. Is that right? Welcome back to the army, soldier. Shit. Szóval igen, börtönrabok voltunk, egyébként egy parancs megtagadás miatt. Nem is annyira rossz. Nem rossz. Aha, hát őt nem engedték ki. Szerintem. Bár amiket mondanak, vagyis írtak könyvekbe, Welcome to the Slab. Igen, a Slab, ugyebár a kripta, talán így volt lefordítva, ez magának a börtönnek a neve. És igen, a lábnyomokból ítélve ezt a sáskák csinálták. Szóval ez magának a börtön neve, ide parancs megtagadás miatt érkeztünk ide, mármint Marcus Phoenix. És hát úgy fest, hogy mindenkit kiengedtek rajtunk kívül.
We've got two options. We can go back the way I came, through the guards' quarters. It takes time, but it's safe. Or we can go through the prison blocks and get right into the fight. Your choice. Szerintem menjünk combatbe, mert nem nagyon Let's érzem take úgy, the hogy prison tréning kéne. blocks. I'm ready to kick some ass. Oh yeah, Hell yeah. igen. Let's do it. Ez az. Oké. 6-4, this is Delta 2. We're en route. Meg kell szoknom a gépes irányítást, kontrollerrel kellett volna játszani. Jó. Részt lenyomva tartva futok, oké. Ja, igen. 6-4, this is Delta 2. Hold your fire. We are inside the prison. Semmi, Over. jó. Mivel váltok fegyvert? 1, 2, 3, jó, oké. Hát... Man, if Command knew I was here to get you, I'd be in some collectible. deep shit. Ezekről nem Come on, bánjátok, let's nem go. tudok külön rátérni. Rengeteg ilyen collectible, tehát ilyen gyűjthető. Igen, shift-tel feladatokat. Na szóval rengeteg ilyen collectible van. Konkrétan itt kaktegek, több It's this cédulák. way. De ezekre most nem gyúrnék rá, ha nem gond, mert Nice. ezeket néha vadászni What kell. the hell's been going on in this prison? You don't want to know. Igen, ez egy híresen rossz hírű börtön volt. Aha, húba tudunk. Jó, oké. Marcus, the tower! Jó, érzem egyébként, hogy nem a legszebb minőség, tehát nem a játékot, de legalább fixen van 60 FPS. Oké. Oké. King Raven, Delta 2. Azaz! Anyádat ugord át, ne a fedezéket. Oké. Persze. Hopp, gyors újratöltés, oké. Ezt is kell. Marcus, grab the grenade. Grab the grenade, oké, jó van. Grab the grenade. Sweet. Azaz. Édes. Na várjunk, én megpróbálok itt kicsit a grafikán állítani, mert hát ha visual effect quality, az még annyira nem. Default setting option medium high ultra. Some change you made will not take effect until you restart the game. Ne szórakozzunk már. Ó, hát azért is szebb. A könyörgöm. Azaz! Ó, gyerekek! Igen, a gyors újratöltést újra ki kell tapasztalni meg. Use your grenade, jól van, mivel grenédelek? Ezzel grenédelek. Tessék, kapsz egyet. Boom, baby! Kicsit úgy érzem, hogy ez ilyen kötelező effekt volt. Okay, I think we're good. Let's grab some ammo. Szóval igen, így már azért szebb a játék. Egy kicsivel. Lehet, hogy még van valami beállítás, amit nem csinált meg, de fixen van 60 FPS, nagyszerű. Én már ennek is örülök. Marcus, they're cutting through the door. Igen, igen. Na, itt viszont jól jön a gránát. Take cover, take cover. Jó van, várjál, Dom. De mit táncolsz itt mögöttem? Ebbe a fedezékbe bújnál, vagy mi? Get ready. Here they come. Jó van, tessék, Ranyó. Anyád, éresel össze! Jó van, igen, a kötelező. Azaz, na, dugd ki a... Jó, hogy te kidugtad már. Ja nem, az csak egy hús szakadt. Ott a bullshit. Oké. Szóval gyors újratöltést lehet csinálni, ha az újratöltés sávnál, az újratöltésnél jó időben megnyomjuk, amikor a fehér kis csíkhoz ér a lőszermutatónál. Anyádat lövöldöz. Utasd magad, gyökér. Azaz. Oké, megy ez a gyors újratöltés. Na jó, kipróbáljuk a kis tukkert itt. Dugd ki a képet. Dugd már ki a képet. Annyira megszoktam, hogy a shift-tel rohanok. Ott locsant. Oké. Ja, hát ez még nem a végletes grafika, igen. Ja, most látom, nem volt minden beállítás.
adott át mindent. Igen, az érződik attól függetlenül, hogy nem változtatták, tehát nem konkrétan teljes felújítás volt, inkább csak ilyen kozmetikai felújítás. Tehát ez azért érződik rajta. Nagyszerű, menjünk! Nem vagyok benne biztos, de talán egy nagyon picit változtattak ezen a cutscene-en, meg talán egy-kettő. Ott a véres Lancer, azaz. Embry Square. Colonel Hoffman's waiting for us. Hoffman. Oh shit. Gears of War Ultimate Edition-be én úgy vettem észre. Are you the Marcus Phoenix? The one who fought at Asfield Fields? Yep. Wow, cool. Ezt a könyvet ajánlom mindenkinek, mármint az Aszpó mezőket. Az nagyon jó, szóval az előző Ultimate Edition-ben azt vettem észre, mintha nagyon kapkodnának a cutscene-nek, mintha nagyon ilyen gyorsan sietve akarnák ezt megcsinálni. You! Traitor like you doesn't deserve to wear the uniform. Looks to me like you need all the help you can get. Step aside. Lieutenant, I've got good news. We have a plan to end this war. Once and for all. Izgalmasan hangzik. Sensors are picking up enemy movement, sir, close by. Pár méterre tőled leadtad a rádióadást. Locust! Take cover! We now have the light mass bomb. I'll take out all these bastards with one shot. But it can't work if we don't have the targeting data. That's why we need the resonator. It'll map their tunnels so that we can hit those sons of bitches where they live. Now I'm pissed. Hajrá, Markus! Azaz. We lost contact with Alpha Squad. Last transmission was from Embry Square. I want you to get in there, find those men, and deploy that resonator. Will we have air support? What? Are you kidding? You are the support, son. Down to two. Nemesis are keeping our birds out of the area. You'll have to move in on foot. We're screwed. All clear. But the lieutenant Ezt így here kiemeled? will be feeding Biztos? you intel. Yes, sir. And the smart thing to do right now would be to leave. You, get it done! I expect you to give me 110%, Phoenix! I'm not doing this for you. Szóval... Aha. Take cover! Oh yeah, igen. Francia szólt kell a harcunkba. Jó, menjél csak el. Szerintem még sose néztem magam mögé ebbe a játékba ezen a pályán. Ez a monumentalitás, az ami nagyon tetszik benne, ezek hatalmas építmények, amik már itt-ott néha-néha a Warhammer 40 000 világát is megszégyenítik, és ez a lepusztult... Hát ez gyönyörű, nagyon tetszik. Na, lényeg a lényeg. Ide jöttünk, elvesztették az Alpha csapattal a kapcsolatot, és ezzel az a probléma, hogy náluk van egy úgynevezett rezonátor. Ezt a rezonátort kéne eljutatnunk a sáskák lakhelyére, az üregbe, mivel ez feltérképezi nekünk a területet, és utána be tudunk vetni egy úgynevezett fényárbombát, egy light mass bombot, ami egy speciális bomba, ezzel akarják kifüstölni egyszer és mindenkorra a sáskákat. Okay, man, here we go. You still got it? Vagy Locust, kinek hogy jobban tetszik. Nagyon szoktam kell, hogy a Space-szel sprintelek, lehet át fogom mappolni. Aha, ott vagytok, gyertek! Azaz! Gyere Gerc, már Lancerrel vagyok. Öööögy! Aha! Jó, mivel tudok? Mivel tudok? Mivel tudok? Jó van!
Anyádat hát! Húval ez, az nem. V. Mivel tudok láncert indítani? Mivel tudok vágni? Vagy ütni? Hello? Kim, oké, jó. Hopp! F. F, mint tudjuk. Oké, lőszert felveszem. Most nem kell senkinek. Csak nekem. Oh yeah. Na, erről beszéltem. Hatalmas. Ó, hát mint egy kicsit így... csak így megjelent volna. Flankem! Oké, flankem. Eldobáltak a granyókat. És jól jön a lőszer. Ahogy egy jó barátom megmondta, a lőszer olyan, mint a rágógumi. Sokat kell vinni, hogy mindenkinek jusson. Ja, az. Jó van. Ne olyan gyorsan, jó? Akkor is lesz a láncfűrészet. Nem láncfűrészeztem le. Nem láncfűrészeztem le. Pedig én le akartam. Na jó van. Flankem. Azaz. Jó van, kap egy flanket mindegyik, jó? Azaz. Nice. Oké. Hoppá, kettő is volt. Let's do this. Király. Még tart a zene. Azaz. Gyertek csak. Oh yeah. Az Istenem. Megszólalt a zene. Good to go. Hoppá. Veszünk fel ilyen fegyvert is. Mit csinál az ember, ha kilő két töltényt a tárból? Újra tölt. Na. Control, this is Delta. We have visuals on Alpha. Possible KIA. No sign of resonator. Annak ott jobbra eléggé leszakadt a feje. I'll open the door. I've got the code. Igen. Az ott még egy újratöltést elnyomott. Nem is. Jó van. Anyádat. Jól van, hülye gyerek. Ne is reménykedj, jó? Igen, ezeket a üregeket minél hamarabb be kell zárni, már csak azért is. Várjunk itt, jatás jó. Már csak azért, mert onnan még többen másznak elő. Akkor is szétfűrészelek egyet. Hát ez elég így gyatrán sikerült. Mindegy. Látványos volt ez a lényeg. Oké. Jó van persze. Meg se próbált, jó? Mi robbant arra egyébként? Royas, az ő családjuknak a történetét is végig lehet követni, de főleg ilyen collectible-ökkel. Még
Talán a Gears 2-ben is a Royas családot láthatjuk talán. Ó, hát az... nincsenek dög cédulák. Is that the resonator? Nah. Now what? Let's get that resonator. Marcus. What do you think? What do I think? Could be Alpha, or it could be the Locust setting a trap. There's only one way to know for sure. Our next target is House of Sovereigns. Straight ahead. Move! Oké, van egy új. Aha, jó. Igen, trojka. Oldalba kell kerülni. Oho, most én jövök. Ez vajon mikor hevül túl? Van még valaki? Szerintem nincs. Még mindig a shiftet nyomom le a futáshoz. Hammerburst. Mondom Hammerburst, azért. Mindenhez is kell a lőszer. Hoppá! Pont a tár kiürülésig! Anyádat ijeszteges. Nice. Oké. Gránát, az kelleni fog, azt hiszem. Igen, határozottan kelleni fog. Hoppá! Igen, bezárjuk. Oké. Nice throw. He's so tough. Elfogytam a gránátból. De ott még van egy grapple. Hát akkor ezt bezárjuk ólommal. Gyertek csak! Azaz! Úgy, dugd ki még a fejed! I think we're good. Let's grab some Egy ammo. rahedli lőszer, úgyhogy nem sajnáljuk. Follow me! Anyádat, azt! Franz se fog követni, nem szabad, hogy én megyek elő? You'd think we would have figured out some kind of goddamn defense by now. Yeah. Command's tried everything, but nothing works. The Locusts want to come up? Looks like we need to split up. Left part, right part. Menjünk jobbra. Phoenix, you and Carmine will go right. Dom and I will go left. Yes, sir. Elfogadjuk a parancsot. Jó. Hát jó. Nem tudom már, hogy hirtelen melyik út volt, mert mindegyik más utakra vezet. Ó, itt a trojka. De jó. Come get me. Carmine. Au. Oh. Nem akarok beszólni, de nektek kellett volna kiszedni őket onnan oldalról, nem? Behind us. Ja, behind us, persze, hogyne, ki kell használni a trojkát. Gyere, dugd ki! Vagytok még? Úgy festem. Checkpoint. Ó, igen, erre emlékszem. With a spotter on the right. Hopp. Take him out first.
Aha, van itt egy ilyen magaslat, oda kéne bejutnunk. Na! Azért. Anyádat! Na ez most szebb volt. Új. Aha, jó. Hát akkor azt hiszem tudjuk, hogy mi következik. Irány a lőtoronyhoz. Jézusom. Azaz! Csak ugye repülnek a húsztapatok. Good job, men. Now let's go find that resonator. Move out. Készülsz valamire? Anyádot! Hát ez meglepett. Vagytok még? Úgy festem. Control, this is Delta Squad. Any word from Alpha? Negative, Delta. We still have radio silence. Over. Roger that. Dom, Phoenix, you'll look for a way in. Valami Carmine and I will mozgolódik, stay Tim. back and suppressed. What about Alpha? We'll save him if we can. Ja, ha tudjuk. Let's go. Ez mennyire egy epikus pálya. All clear. A clear a fenéket. Mindjárt lesz ez még rosszabb is. Hopp, ott vannak a Reaverök. Amit nem fogok lefordítani magyarra, mert rengetegen próbálkoztak. Egyik sem jó név neki. Aha, ott egy lőtorony. Gyanúsan megy oda valaki. Rohagy meg, te mocsok. Grapol. Hol? Get in there and flank that nest. We'll cover. Ja, igen, fedeztek? Biztos vagy benne? Aha, és a bentiek elől kifedez. Dam a földön van. Nem, Kim a földön van. Valaki megy érte? Két dolgot osztok. A lőszert és a halált. Gyere ide, Gesz. Gyere ide. Gyere ide. Francén menekülsz. Akkor is hús darát. Darált hús leszel. Te is nyugodjál meg. All clear. Szeretnéd. All in. Ja. Jó. Milyen kis kommandós ugrálásba. Yeah, but I got a problem. Something's wrong with this thing. It keeps jamming. See? Sniper! Áj! Take position! Hát ezt elég lazán reagálták le. Focus reinforcements! Egyébként nem tudom, így előttem fejbe lőnek valakit. Oké. Azaz. Gyerünk. Azaz. Úgy. Te is. Azaz. Te sem kerülöd el. Úgy. Te meg mit mászol el? Te még nem lettél darált hús? Most már az vagy. Hon van még? Valaki még lövöldözik. Ott van-e? Előttem van egy rohadt nagy szökő. Értem, hogy alig maradt valami a civilizációjukból, de ha előttem van, nem rombolhatom le.
Jó, oda már nem lesz jó a lőtorony. Az egy gránát, az egy gránát, az robban. Dam meg a földön van. Ja, véletlenül Damot lőttem. Te meg mit lövöldözel itt? Jó van, gyere Dam. Anyádat lőtt, jó? Ujjaj. Dugd ki, anyádat. Hát. Na, akkor így halsz meg. Kis mocsok. Control, this is Delta. Come in. Nice. Military equipment. Always works. Carmine. Man. I know. Hát... I've got the code. Te neked mindenhova van kódod. Milliárdos bankszámlájához nincs véletlenül kódod ki. Move! Hoppá, valakit megtaláltak. Vajon ki az? Persze, hogy nem talál el téged, mert engem lő. Hát anyát picsája, hát. Szóval Cole... szüksége van ránk. Alpha Scout Soldier. Jó van, használd a kódot. Persze, ennyiből áll. Egyből fel kell. Yeah, that was beautiful, baby. State your name, soldier. Private Augustus Cole, Alpha Squad, sir. Coal? As in the coal train? Yeah, that's right. Where's the rest of your squad? They're sitting tight over in the tomb. We're Delta Squad. We're here to retrieve the sonic device. And to get you guys out of here. Well, hell yeah, we've been waiting for the chopper, but the radios don't work for shit. Sir, És Cole amúgy mit keresett itt egyedül? it's the Cedars, they're jamming our transmissions. Then we have to make But those they're not Cedars our coming top fast. priority, sir. Agreed. We need to re-establish radio contact with Control ASAP. Oké, szóval vissza kell állítani a rádió kapcsolatot, le kell vadászni a seekereket, amik nyomják ki magukból ezeket a vackokat, amik aztán meg... Ja, igen, istenítik Colt. Szóval ezek a vackok, amik nyomják a levegőbe, ilyen kis nemesisztek úgymond, ezek zavarják a rádióadást. Hey Marcus, remember? Division playoffs? 40-yard line? I remember you owe me $20. Oh yeah? See me after the war. Hát, most már nem sokat ér az a... Na várjunk, nem erre kellett volna jönni? Ide nincs meg? Ja, innen jöttünk. Oké. Kim, ide is van kódod? Persze, hogy van. Csak odarakod a kezed és már van. The hell was that? Na, mert 14 év háború alatt még sose láttál ilyet, ugye? Aha, hát... mondjuk azt megnézem, hogy az hol menekült. Na mindegy. Jó, hát... Hold here. Jack, decloak and rip this door. Decloak and rip that door. Hoppá! Oké. Ja, az halott, azok viszont nem. Hold your position! Úgy ugrik fel, mint pókember. Úgy is mászik, mint pókember. Ez maga pókember, csak frontább. Itt is egy pókember. Nézd meg. Gravitáció nem létezik számára. Na Jack, nem nyitott ki? Jó van, egyet szétvágunk.
ilyet csináljon még valaki. Marcuson kívül ezt senki se tudja. Hát a mögé láncfűrésszel. Azért jól bebiztosították ezeket az ajtókat. Damn! What is that smell? Seriously, something smells wrong in here. Those stealers, they're nasty, man. Nasty. Get your heads back in the fight, soldiers. Focus. Nagyszerű. You two, get over here and take these weapons. Take these weapons. Don't use them until I give the order. Igen. És én akkor használom, amikor akarom. Hammer of down. Remain still and hold fire at one spot for several seconds to fire the beam. It only fires if satellite are available and you have open sky. Igen, szóval ha nyitott az ég és van elérhető szatellit, ami nyilván nem minden mapon van, ott lehet használni, ez tulajdonképpen egy műholdas lézer. Úgyhogy nem ezzel a kis lézer sugárral lövünk, hanem magával a műholddal. Tehát ez tulajdonképpen ilyen célzó berendezés, célzás segíti, és valami ilyesmi jön. Oh yeah. Hát igen, ezeknek kell még egy. Na gyerünk, még egyet rá. Gyerünk. Az felém repül. Az nagyon felém repül. Az nagyon felém repül. Kösz, azt hiszem. És én használom most is. Nem menekülj! Azért. Te is megsülsz. Maradj már egy helyben. Szép a látványa egyébként, jól megoldották ennek az effektjét, ezt tetszik. Jól van, francokat azt. Maradunk a hagyományos golyózápornál. Tudjátok mi? Ezt nektek. Te jössz! Mondom te jössz! Mondom te jössz! Mondom te jössz! Hogy az Istenért kell menekülnöd. Már bocsánat. Hol van? Berepült a sisakja. Basically, you lucked out. Control, this is Delta. Come in. Hát ez nem nyert. There must be more seeders. Let's go. Még mindig vannak seederek. Ezek miatt nincsen rádióadás, és valószínűleg ezért nem tudják elérni az alfa osztagot. Oké. Mi volt? Ah! Ez egy parancs volt, oké. Igen, már épp használom, nem látod? Mi volt ez? Oh! Anyádat, jó? Anyád, jó? Azaz. Jó van, megsült téged. Azaz, még kicsit rád pörkölünk. Nyambat. Ne lóváld azt a gránátot. Ne pazarolj. Nyavajás. Azaz, gyere csak! Tessék, megérte? Azt mondod? Is halljátok a zenét? Vagyis csak nekem szól? Na, ott az ajtó, elmentem mellette, jól van. Kim? Na azért. Hopp, hopp, ott húszott. Itt lemászott a kisfiú. Esküszöm, az volt egy nagyon ronda, palmászó, pókembert játszó kisfiú.
Milliószor végigjátszottam ezt a játékot, de ez baromira kiment a fejemből. Várjál, gránát, az jól jön. Ó, tele vagyunk, oké. Hát ez jó Control, ronda. Delta, come in control. Copy, Delta. Your signal is extremely weak. We are working on that problem. En route to Alpha's position. Delta, this is 2-4. Repeat, please. Are you with Alpha? Is PC clear? Running low on fuel, over. Negative 2-4. Negative. Stand by. Oké, szóval fogy a benzin a helikopterből, és már nagyon várják, hogy találkozunk az Alfával, és biztosítsuk a leszálló zónát. Gyertek ide! Anyádat, hát. Oké, halott. Ti is halottak lesznek, ott is halott vagy. Nagyszerű, mindenki halott. Ez már tetszik. Hopp, itt még tudjuk rúgdozni is a holttestet. De jó. What is this? Roy, az pont akiről beszéltek. Hát... I didn't do you any favors getting you out of prison. Let's go. Ja, gyanítom, nem... What's all this shit about Hoffman's operation and his resonator? It'll map the underground network. Then we can find the Locust Heart and rip it out. Most menjünk oda, ahova gondolom? Nem, még nem. A piros kanapé. Hoppá. Kint nagyon fura hangok jönnek. Haver, elhagytad pár végtagot. Banyag. Jó, hát... aha, ja. Nem leszek túl közel. Jó, itt már nagyon közel lesz. Szerintem egy ilyen lézernek azért biztos van hőhullámja, amit meg kéne érezni. Jó van, akkor te is kap. Jó van, akkor nem kapsz. Jó. Hoppá, kimászott a földből. Hú, de rusnya vagy. That's 3 for 3. Igazából az egyik elmenekült, de mindegy. Control, this is Delta. Come in. I copy, Delta. Loud and clear. Na, bassza. All Cedars are neutralized. Moving to Alpha's location now. That's great news, Delta. Stand by for Alpha. Na rajta Alpha. This is Alpha. Where the hell are you guys? Man! Oh shit, man, where you been? Delta Squad is in the House of Sovereigns. Over. Well, that's great. We're pinned down by troikas on your rooftop. Over. Understood. Sit tight. We'll take them out. We're not going anywhere, sir. Delta out. Nagyszerű, szóval a Find those lényeg. troikas. A lényeg, hogy lőtornyokkal lövöldözik őket. Ó, hát ez remek. Gyertek! Várok rátok. Get ready. Here they come. De come! Tessék, kaptok még! Megint! FBI, open up! Hogy is volt? Először lő, aztán ordít. Get it on, man! Yeah! Alpha, we have visuals on your location. We'd like to have your ammo on our location right now. Wilco, Delta out. Jó van, Bert, ne kezdjél hisztizni. Majd jobban megismerjük egymást, aztán puszipajtik leszünk. Na. Meglepően, furcsán, sok a fedő. A boltok pisztoly. Abban a pillanatban nem ez. Igen, jó kis revolver. Utána vettem, előtte vettem fel a lőszert, utána kellett volna. Jó van! Nice.
De még mennyire nice. Ennél ugyanolyan pisztoly volt. Oh yeah. Na, nézzük, hol vagytok még? Ott vagytok-e? Anyáda te! Nem tudom, hogy ez most melyikünknek volt köszönhető, valószínűleg neki, mindegy. Jó van. Aha. Egy lőtorony, nagyszerű. Oké. Na jó. Dugd ki. Ez tetszett. Flankem, igen. Hé, haver, elhagytál valamit. Anyádat! Én fejbe akartalak lőni. Fejbe is lőttelek mondjuk, csak... Nem tudom, sisakot már véget. Anyádat, te... Azért! Most hagytál el valamit. Az agyvelőt. Ja nem, itt van, megvan. Burning Fletches, hol? Ó, értem. Hát azt nem érem el, gyerekek. Pókembert nektek kell lekapni. Van még? Az ott miért pörög a földön? Abba hagytad, jó? Oké. Melyik? Jobbra vagy balra? Jobbra vagy balra? Nem menjünk erre. Itt lőszer van. Jó. Milyen szépen ki van dolgozva a talpunk is. Mi volt? Még ott valaki, vagy micsoda? Oké. Jó van. Anyátok! Gyere, gyere! Úgy, tuk ki még egyszer. Anyád, hogy. Gyere, gec! Azaz. Úgy. Bokán lőlek és leszakad a karod. Hiteles. Oké. Oké. This building used to be a beautiful place. There's a lot of history here. A lot of lies, too. Well, you've got some nerve, soldier. I know all about your trial. Ezt nem nagyon hallottuk. A lényeg az, hogy gyanítom, itt egyébként egy ilyen bíróság van, bár nem tudom, hogy a vádlott az hol van ilyenkor. Get up there! Vagy csak ez ilyen személyes megszólalása volt talán. Itt ez ilyen gyűlésterem, gyanítom. De nem feltétlenül úgy néz ki, mint egy ilyen bíróság. Jó van, haver, ne aggódj, mindjárt elintézem a trojkát. Egy láncfűrésszel. We need to clear it. That means no locust on the ground and no nemesis in the air. Get on those trojkas! Nagyszerű. Hol vagytok még ott? Hogy? Te is ott vagy, meg a társad is? Valamit elhagytál, a koponyád. Ez nagyszerű. De honnan jössz egyébként? Barátaitól kibújsz így a fal mögül? Secure the landing zone. Okay. Copy that. We're at the pickup zone now. We
Na, most már tiszta. Man, I pick my guts out of those things every time. Guess you're sitting next to Marcus then. Igen, Cole elhányja magát a helikopterbe. Who loves you, baby? Yeah. Group hug. Where's Rojas? Mekkora épületek. Azt szépen eltaposták. Miből van az? Hungarocelből? Mi lenne, ha félreugranátok? Figyelj! Take cover! Under fire! Gyönyörű. They're flanking! Ó, igen. A nagyfiú személyesen. They have located another squad. Our strategy remains the same. Cut off the head of the smith, and the body dies. We will win this war. It's only a matter of time. No, we're here for Alpha and the Resonator. Come on! Marcus neki akart volna menni. Azt hiszem az eredetibe itt azt kiáltotta oda rám az iménti nagyfiú, hogy fall back. Lieutenant Kim is dead. De itt nem kiáltotta. So we've fallen back inside the tomb and we need a way out of here. Repeat, Alpha. Kim is dead? Confirm, Control. KIA. Killed in action. There's a courtyard at the other end of your building. That's your best bet. Copy that. Well, we sure as shit can't stay here. You're Baird. Yeah, that's right, asshole. Question is, who are you? Oh shit, quiet. Don't move. What was that? A berserker. She can hear us. She can smell us. Hát ezt nem nagyon tartják vissza. Nem tenném. Berserker in the vicinity. Please advise. Hold your fire, Delta. Standard weapons won't work. Do you still have the Hammer of Dawn? Affirmative, Control. You've only got minutes of satellite coverage. Get her outside and use the hammer. That's the only thing that'll work. Wilco, Delta out. All right, guys, sit tight. We came here to help you, and that's what we're gonna do. Dom, let's go.
Oké. Tisztázzuk, amit láttunk. Te aztán jó gyorsan fedezékbe vetődtél. Szóval, az iménti nagyfiú, aki megjelent kint a téren és megölte Kim hadnagyot, ő rámtábornok volt, a sáskák egyik nagy kutyája. És hát nyilván egy megküzdendő ellenfél lesz majd a Csoro. Én azt hittem az egész fejét lekapta, de nem, csak a sisakját levette. Kicsit durvábban nézett ki onnan. Mondjuk leszette mind a két vádliját. Meg kettét érte. Hát igen. Szóval igen, ő egy olyan nagy kutya volt, és nagyon szépen megcsinálták ezt a bejátszást, mert régen nagyon nem így nézett ki, és Kimnek nagyon méltatlan halála volt szerintem, hogy kb. Megfordult és csak bámészkodott. És most pedig konkrétan az a cél, hogy a Berserkert kell megölni, aki az egyetlen nőnemű sáska, királynő kivételével, de ő nem teljesen sáska, mindegy, no spoiler. Lényeg az, hogy ő nőnemű, és hát nem lát jól, de jól hall, és jó a szaglása, szóval... Most szépen be kell csalogatni őt, ki kell csalogatni őt a szabad térre. Nem tudom, miért veszek fel gránátot, mert nem használ. Ha jól emlékszem... Igen. Oké. Gyere. Igen, itt az ajtó. Ezzel a nagy fiúval, vagyis kislánnyal, nagy lánnyal kell... Dám, ez most komoly! Oh, az Isten. Dám. Gyere, létszi. Oké. Szerintem kitörte, de... Oké, így határozottan kellemetlen. Nem kontrollerrel. Ajaj! Aha, jó, oké, kitörte az ajtót. Már csak ki kell jutni. Hova nekik még ki tud fáradni. Úgy ijesztő kicsit. Oké, elindult a visszaszámlálás, és utána már nem lesz műholdunk, szóval... Gyere! Nagy lány! Hol vagy? Gyere! Itt vagyok! Azaz, tántorog ide! Nagyszerű vagy! Oké! Most pedig gyere el az ajtótól, kérlek! Nagyszerű vagy! Jó van! Imádlak! Oké, utolsó ajtó, azt hiszem. Oké, elbasztam az újra. És most honnan jössz? Most honnan jössz? Onnan. Ez így nem lesz jó. Arrébb állsz. Kösz. Oké. Nem tetszik nekem, hogy ennyire fut utánam. Hé, gyere ki kislány, nagy lány. Nem tudom, minek hívjalak. Gyere ki kérlek, gyere. Gyere. Dam, az isteni. Gyere már ki. Gyere már ki. Öj. She's stunned. Target her now. Azaz, jó van. És ilyenkor, még amikor fel van forrósodva, lehet lőni.
Nagyjából eddig. Jó az Istenedet. Túl közel. Vagy mégsem. Oké, hallott. There. It's all clear. Control. This is Delta. Come in. I read you, Marcus. Colonel Hoffman is coming online. Aha. We're here. Barbecue. And we have the resonator. Very good. Stand by for new orders. You guys all right? We gotta get out of here. It's gonna be dark soon. So? Delta, we now have a secondary target. You will deploy your resonator in the Lethia Emulsion facility due west to your position. And you're in charge, Sergeant Phoenix, as of now. Sergeant? Copy that. We're clear for Ravens. Negative. Area's too hot for choppers. You'll have to find another way. Copy that. Typical. Don't give the smart guy a promotion. No, give it to a jackass instead. So we gotta hump this to the factory, or what? Nah, screw that. I got an idea. Oh, yeah? What is it, smart guy? Enough. Let's move. Oké, van egy kis ellentét a csapatban, de a férgek gyilkolása az legalább összeköt minket. Act 2, Nightfall. What plan? You don't have a plan? You're just talking shit. Plan. Just wait and see, asshole. Oké, srácok. Én ezt most itt hagynám abba. Remélem valamennyire élveztétek. Meg mindig nem én vagyok a legizgalmasabb társaság. Legközelebb folyt köv. Addig is. Sziasztok!